Sziasztok! Üdvözöllek benneteket! Végre itt vagyunk újra a vízparton. A nagyhalas praktikánkat folytatjuk. Legutoljára biztosan emlékeztek, a Vergavilli pontyokat kergettük, majd a romániai SBS tesztcsapata horgászott Harsányban, ugye, ahol szintén gyönyörű eredmények születtek. Nem is gondoltam volna, hogy ezt az eredményt tovább lehet überelni, de itt vagyunk az Ecsidi tavon, ahol az SBS Happy Car Gang csapatát látogattuk meg, akiknek sikerült ezt az eredményt fölülmúlni, de ne lőjük le rögtön az elején a poént. Szia Dani! Szia Zoli! Szia Gaben! Szia Zoli! Velük fogunk most egy néhány órát eltölteni, és természetesen, mint tudjátok, nálunk semmi nem maradhat titokban. Dani, Gaben, vágjunk akkor bele rögtön a közepébe is, hogyan építettétek fel ennek az egyhetes túrának a taktikáját. Talán tudod rólunk, Zoli, hogy Gaben barátommal régóta látogatjuk ezt az igazán nehezen meghorgászható bányatavat, amely fantasztikus halállománnyal bír, és ezen kívül számtalan akadó nehezíti a horgászatot. Fontos jellemzője a tónak, hogy régen ez egy lignit bánya volt, és akár 30 méteres mélységű vízoszlopot is találhatunk benne. Úgyhogy igaz, hogy minden horgászatnál nagyon fontos a helykeresés, de ezen a tavon megalapozhatjuk a sikeres horgászatot azzal, hogyha jó helyet választunk. Úgyhogy azt gondolom, hogy szálljunk is csónakba, és megmutatom neked az egyik bóját, amiről elég sok halat fogtunk az utóbbi pár napban. Biztosan nem fogják bánni a nézők, úgyhogy menjünk is. Okay. Reggel frissítettük az összes szerelékünket az érkezésetek előtt, így Gaben kint maradt a botoknál. Ebben az időszakban azt tapasztaltuk, hogy bármikor várható kapás. Én pedig időközben bekapcsoltam a radart, hogy meg tudjam nektek mutatni, hogy hová helyeztük el a bójáinkat. Amint láthatjátok, jelenleg ugye ez a radar ez lábban mér, most 64 lábos vízmélység van alattunk, ami ugye azt jelenti, hogy kicsivel több mint 20 méteres vízmélység. Azt tapasztaltuk, hogy azért ilyen mélységben nem érdemes keresni a pontyokat. Most elindulunk az egyik bójához, ami elég szépen adta a hétközben a halat, és megmutatom nektek, hogy miért is oda helyeztük el ezt a hábóját. Itt látható is a radaron, hogy szépen lassan, így lankásan elkezdett csökkenni a vízmélység, és hamarosan megjelenik majd a radar képén, hogy itt van egy drasztikusabb törés. Itt most látható is, ahogy elindult a képernyőn. Ezek azok a radarképek, ami egy pontyhorgásznak megdobogtatják a szívét, ezek nagyon jó haltartó helyek. És lassan el is érünk a bójához, ott fogjátok látni, hogy a törés tetején itt látható, hogy van egy hatalmas nagy bokor, egy nagy fa, és tulajdonképpen ez elé horgászunk körülbelül egy olyan 5-6 méterrel. Ez azért fontos, mert hogyha közelebb raknánk a szereléket az akadóhoz, akkor biztos, hogy beugrana a hal. Úgyhogy a halak biztonsága érdekében, hogy ne ugorjon be az akadóba, inkább megtartjuk ezt az 5-6 méteres távolságot. Ezért a kapásnál, még a stégnél kifordítjuk a halat ebből az akadóból, és utána gyorsan a csónakba ugorva vesszük őket üldözőbe, és amint láthattátok, ezen a 20 méteres mélységű szakaszon tudjuk a halakat biztonsággal fárasztani. Összefoglalva tehát elmondhatjuk, hogy
ahhoz, hogy sikeresek legyünk a horgászataink során, mindenképpen jó, hogyha töréseket, illetve akadókat, jelen esetben pedig mindkettőt egy helyen megtaláljuk, mert ezek kiváló haltartó helyek. A stégnek a baloldali szakaszán láthatjátok ezt a akadós, nádassal szegélyezett részt. Itt körülbelül olyan 3 méteres vízmélység található, és a két szárazfa közül érkezett a túra legnagyobb hala, de erről részleteket majd kicsit később árulunk el nektek. Itt van a mélyen, ez már jó, mert nincsen akadó. És akkor átveszem a botot. Jó, és rá is fordulhatsz akkor. Pont ahogy Dani mondta, helykeresés közben jelzett Gaben, hogy akció van, úgyhogy jöhetünk is vissza, hogy induljon a fárasztás, mert félbeszakította ugye a helykeresést, de hát ennél nagyobb bajunk sose legyen. Hál' Istennek bekerült most már a dobra a 0,55 mm-es előtétzsinór, amit itt használunk. Ugye a rendkívül akadós bokros terep miatt van szükség erre a plusz védelmi 20-25 méterre. Elég erősek az itteni halak, és most mély vízen fárasztunk. Hát ahogy látom, egy amúr akadt most épp horogra. Ezen a túrán még nem fogtunk. Jelen pillanatban kb. 25 méteres vízen fárasztunk, úgyhogy különösebb akadály nincs ahhoz, hogy sikeresen kifáraszthassuk a halat. Érdekes módon M4-es bojlit vett föl. 24 mm-es süllyedő, egyszem süllyedő M4-es. Én is megnevetem, mert másos bojlival amúgy fogni, azért azt nem lehet azt mondani, hogy általános. Hát ez nem egy általános dolog, igen. És nagyon szép, ha talán még egyet-kettőt fog körözni, mert talán most már sikerül megmerítenünk. Még jól akadt a horog. Jó. Ez már a miénk. Nagyon szép. Nem tudom, mennyire látható a Gyönyörű. csali a hal szájában. Egyszem 24 mm-es süllyedő M4-es csalit vett föl. De a csalikról később úgyis szót ejtünk, még vissza fogunk térni rá. Hány kiló lett, Dani? 11 kg 95, szerintem egy 5 deka híján 12 kg. Aha, na szuper. Első amúrunk. Eléggé kifáradt a hal. Kiadott magából mindent, ahogy az amúr szokott. Most téledezik. Jó kiadta magából, Gaben. És megmutatnám, hogy itt volt az amúr, de már ott van. Most már tudom, hogy miért hívják őket Happy Carp Gangnek. Ezután a sportszerű halvészengedés után egy kicsit tegyük félre a viccet, és kérlek, akkor mutasd be nekünk a végszereléket, hogy milyen végszerelék is volt, miből állt, hogyan raktad ezt össze, miért ezt választottad, Gaben? Ahogy a fárasztásnál szó esett róla, ez az amúr egy 24 mm-es M4-es májas jellegű prémium szériás bojlit vett föl, ami hát nem túl gyakori. Azt hiszem, Zoli, ezt megerősítheted, versenyek alkalmával nem gyakran találkoztok ilyennel. Legalábbis én nálam ez nem gyakran fordul elő. Szerelék további részéről említenék néhány szót. Az előke zsinór, amit használunk ezen a nagyon akadós, nehéz terepen, az SBS Leadcore Free zsinórja. Ennek a Dive Master előke zsinórnak nagyon sok pozitív tulajdonsága van. Ezek között említeném meg azt, hogy nagyon gyorsan süllyed, és a wolfram szálnak picikét ellentmondva nagyon-nagyon lágy. A nagy lágyság mellett nagyon erős, ezért erre az akadós terepre mi előszeretettel használjuk. A horog egyszem 24 mm-es csalihoz passzolóan egy kettes méretű grip tip horog, SBS horog,
melynek szakállát egy fogóval összenyomtam. Az itteni nagyon szigorú szabályokhoz kapcsolódóan szeretném elmondani, hogy a szabályzat egyik pontja szerint vagy szakál nélküli, vagy fogóval a szakállát összenyomott horoggal lehet csak horgászni. Ugye, aki járt ezen a tamon tudja, hogy itt minden a halvédelemről szól, ez is egy fontos része a halvédelmi szempontoknak. A szerelék további részét képezi egy biztonsági ólomkapocs. Az ólomkapocs fülébe beakasztott ólom egy gumiharanggal zárható a klipszre. Ez a rendszer biztosítja azt, hogy szükség esetén a hal el tudja hagyni az ólomot. A szereléken egy kicsi segítséget is kaphatunk, hogy meddig kell visszahúznunk a gumiharangot. Ez a jelölés biztosítja az optimális leoldást. Fontos még megjegyeznem, hogy a helyi szigorú szabályokhoz igazodva, a tüske használatát mellőzve, ez a szerelék tulajdonképpen csúszóvá válik. Természetesen, hogyha valaki úgy szeretne horgászni, hogy fix legyen a szerelék, akkor a tüskét behelyezve ezt megteheti. Még egy nagyon fontos szabályra szeretnék kitérni, ami nagyon nagy jelentőséggel bír. Az előtét zsinórunkat nem helyettesíthetjük leadcore-ral ezen a tavon. Egyáltalán nem engedélyezett a leadcore használata, hiszen hogyha rengeteg akadó miatt a hal erdőbe, bokorba, fába belefut, sokkal könnyebben sérüléseket szenvedhet, ezért csak monofil előtét zsinór használata lehetséges. Ennek megfelelően az orsóimra 20 méter 55-ös monofil előtét zsinórt tekertem fel. Most a teljes szereléket összeállítva, előkét felhelyezve a quick change-re, meg fogom kérni Dani barátomat, hogy vigye vissza erre a bójára a szereléket, hát hogyha tudunk még ilyen gyönyörű halat fogni. Most, hogy visszük vissza a végszeréket, egy kicsit beszélj már nekünk az etetési stratégiáról. Köztudottan ez egy nagy halas pálya, és mi is arra számítottunk, hogy remélhetőleg több nagytestű halat fogunk horogra csalni. Ezért elsősorban keményebb bojlikkal készültünk, így a 20 pluszos termékcsaládnak a bojliait használjuk, 20 mm-es és 24 mm-es méretben. Ezt használjuk etetésre, és csalizásra pedig szinte kizárólag csak 24 mm-es golyókat használunk, variáljuk azt, hogy esetleg kikönnyített, balanszírozott wafters horogcsalikat, vagy sok esetben, mikor a hét elején még meleg volt és sokkal jobban evett a hal, akkor elég volt az egyszem süllyedő csali. És az etetést pedig kiegészítettük még a bojlik mellett maggal. Apró magot egyáltalán nem használtunk, mert azért elég nagy testű dévérkeszegek meg kárászok lakják a tavat, ezért főzött kukoricát és tigrismogyorót használtunk vegyesen. Körülbelül 1/3 rész tigrismogyoró és 2/3 rész kukorica van ebben a keverékben. Talán még érdemes szót említeni a mennyiségekről. Egyáltalán nem használtunk úgynevezett szoktatóetetést, mert azt valljuk, hogy ha megtaláljuk a jó helyet, akkor úgyis ott jár a hal, és elég kevés csalival, etetőanyaggal készülni, ami azt jelenti, hogy hát, hogyha megnézitek ezt a kanálnyi mennyiséget, ebből körülbelül egy 3-4 kanállal szórtunk az etetésre, és körülbelül egy olyan 2-3 marék bojlit, és ahányszor kapásunk volt, mindig ugyanezzel a mennyiséggel pótoltuk az etetést, és hát szerencsére azt mondhatjuk, hogy a hét legtöbb napján folyamatosan tudtuk így fogni a halakat ezzel a taktikával. Annyit azért megsugok, bár még nem lőttük le a poén, de azért nem kevés halat fogtatok, tehát azért valószínűleg a halak számából ítélve azért csak sikerült mennyiséget, mert ha minden halnál beszórtatok ennyit, azért mégis valamilyen szintű mennyiség volt. Hát a magok tekintetében csináltunk még tegnap egy számolást, körülbelül egy olyan 35-40 kg magot használtunk el. Azért azt hozzáteszem, még mielőtt a nézők megijednek, hogy ez nagy mennyiség, hogy ugye most vagyunk a horgászatnak a 6. napján, és 6 bottal horgáztunk, tehát hogyha ezt kiszámoljuk, akkor tényleg etetésenként nem tudom, hogy mennyi jön ki, de szerintem mondjuk egy olyan 30-40 deka mag, ami
ami nem egy olyan hatalmas mennyiség, főleg ilyen nagy testű halak tekintetében. Igen, meg mondjuk el azt, hogy vannak horgászok, akik ezeknek nyugodtan kijelentjük, hogy a többszörösét elletetik ugyanennyi idő alatt. Meg még annyit esetleg mondjál már el nekünk, Dani, hogy ugye arról még nem beszéltünk, hogy hány etetést alakítottatok ki összesen? Tulajdonképpen azt elmondhatom, hogy mind a 6 botnak külön helyet kerestünk. Itt ez a belső rész, hogyha itt kicsit fordulok a csónakkal, akkor itt pont jól is látható, hogy itt 3 bója van egymás mögött tulajdonképpen, majdhogy nem egy vonalban, aminek az oka az, amit a radaron is láthattatok az imént, hogy itt jön föl tulajdonképpen a szemben lévő parttal merőlegesen a törés, és itt végig egy ilyen bokros fás szakasz található a törés tetején. Így úgy döntöttünk Gabennal, hogy ezt a szakaszt mindenképpen meghorgásszuk. Itt ugye látható 3 bója van, tehát 3 szerelékkel itt próbálkoztunk, illetve a kinti pont innen rá lehet látni arra a területre az akadósabb, nádasos kisvizes részen, ott pedig 2 bottal, és volt egy úgynevezett ilyen kereső horgászatra kialakított bot, aminek mindig adtunk 24 órát, és akkor, hogyha nem sikerült arról halat fogni, akkor mindig új helyet kerestünk itt a különböző területeken. Hát számos jó hely van még, amit meg lehet horgászni, úgyhogy azzal folyamatosan variáltunk. Ízben úgy döntöttünk, hogy az M4-es májas jellegű boilit használjuk inkább a mélyebb vizeken, és a C1-es ugye vajkaramellás ízesítésű boilit pedig a akadókhoz közeli kisvizes pályákon használtuk, és azt mondhatom, hogy mindkettő nagyon jól bevált. Mondjuk már, hogy mit jelent ez a kisvizes pálya? Ott a part közeli szakaszon nagyon érdekes, mert a part mellett közvetlenül is már van egy 1 méteres víz, ami rögtön letörik körülbelül olyan 3 méterre. Hát ugye, ahogy mondtuk, itt hatalmas mélységek vannak ebben a tóban, úgyhogy itt ez a 3 méteres mélység, ahova a bójákat ott leraktuk, ez egy sekélyvizes résznek számít, és ide tettünk le 2 végszereléket. Jó, még egy dologról nem beszéltünk, hogy mennyi boilit etettetek el? Hát boiliból azt mondhatom, hogy magunkhoz képest extrém mennyiséget etettünk el, mert híresen kevés boilit szoktunk elhasználni egy-egy túrán, de hát ugye ez mindig attól is függ, hogy mennyire eszik a hal, mennyi halat sikerül fogni. Hát elmondhatom, hogy ez életünk egyik legjobb túrája, úgyhogy folyamatosan evett a hal a hét során, ráadásul 6 bottal, úgyhogy én azt számoltuk, hogy körülbelül egy olyan 30-40 kg boili fogyott el. Igen, azért azt már nem lehet mondani kevés mennyiségnek, de hogyha figyelembe vesszük azt is, hogy ugye 6 különböző etetés van, és majd amikor ki fog derülni, hogy milyen mennyiségű halat fogtatok, akkor talán lehet jelenteni nyugodtan, hogy azért ez nem egy horrorisztikus mennyiség. Így van. Ezt is, hogyha etetésenként, botonként számolunk, akkor hamarosan meg is fogom mutatni, hogy ez pontosan milyen mennyiséget jelent. Ez körülbelül egy 2-3 malék boili egy etetésre, egy szerelékre. Köszönjük szépen, Dani, nem húzom tovább az időt, akkor tedd vissza a végszereléket és a retesbe. Szerelék lerakásánál, amire én nagyon szoktam figyelni, az az, hogy minél pontosabban rakjuk le a csalit, illetve a horgot a kiszemelt helyre. Körülbelül ide a bója elé egy olyan 5 méterre akarom lerakni a szereléket, és ami a fontos, hogy én szoktam a kezemmel egy kicsit fékezni a zsinort, hogy nehogy összegabajodjon az előke. Hát itt van egy jó 7-es víz, és ami utána következik, az az, hogy igyekszem beállítani merőlegesen a zsinort. Ez azért fontos, mert hogyha 2 méteres mélységben ferdén áll a zsinórunk, akkor könnyen akár az etetésünktől 5-6 vagy akár 10 méterre távolabb is etethetünk, ami ugye nem egy jó pont. És akkor még egy 2-3 kanál maggal, amikor beállt egyenesre a zsinór, akkor szépen megetetem a szereléket. A végén már csak arra kell vigyázni, hogy össze ne szedjük a zsinort. Kicsit el szoktam tartani a bottal. Szépen így elfektetem a zsinort a bottal, és már mehetünk is kifelé. Amikor pedig már elindultunk a stég felé, akkor én az egyik ujjammal szoktam picit fékezni a damilt. Úgyhogy így biztos, hogy szépen el fog feküdni feszesen a zsinórunk a fenéken, és amint kapásunk van, azt fogjuk tudni érzékelni a horgászhelyen. Sok szép halon vagyunk túl, úgyhogy most már ne csigázzuk tovább, én úgy gondolom, a nézők figyelmét,
hanem számoljunk be nekik arról, hogy miért is merted azt mondani, hogy életed egyik legjobb túrája, vagy életetek egyik legjobb túrája. Itt van előttem a mérlegelési lap, hiszen a túra során folyamatosan írtuk a fogási eredményeinket. Az utóbbi 6 nap során összesen 501,1 kg halat sikerült fognunk. 31 darab halról beszélünk, így elosztva a súlyt a darabszámmal, ez 16,16 kg-os átlagsúlyt jelent. Azt hiszem, hogy azt bátran állíthatom, hogy életünk egyik legszebb túrája, hiszen 7 darab 20 kg fölötti halat sikerült mérlegelnünk, és ebből a 7-ből 3 darab volt, ami 25 kg-nál nehezebb volt. Hát ez biztos, hogy gyönyörű eredmény, tehát ezt nyugodtan kimerjük állítani, tehát szerintem a legtöbb horgász erről csak álmodik, de még mindig úgy gondolom, hogy tartogatunk egy meglepetést, ami te számodra ugye egy különleges, Dani. Erről számolj be kérlek nekünk. A szombati napon érkeztünk, de csak vasárnap reggel kezdtünk el horgászni, és a vasárnap a délutáni órákban talán a túra 3. vagy 4. hala lehetett, nem is 5. itt nézem a listán. Innen az oldalsó akadós részről a 3 méteres vízből sikerült akasztanom egy halat. Gaben éppen nem volt itt, tehát egyedül voltam a stégen, úgyhogy gyorsan beugrottam a csónakba. És amikor már elkezdtem a csónakkal rámenni a halra, akkor láttam, hogy bent van a hínarasba, az akadóba, ezért nem is erőltettem. És végül a nagy küzdelem eredményeként sikerült megszákolnom a halat, és hát nem húzom tovább az időt, hát a mérleg mutatója az pontosan 30 kg-nál állt meg. Hatalmas, hosszúkás, testű tőpontyról beszélünk, ami nagyon nagy erőben volt, úgyhogy nem volt könnyű vele megküzdeni. Gratulálok, Dani, ehhez. Nagyon Köszönöm ügyes szépen. vagy, ez egy nagyon szép eredmény. Sajnos ugye azt is el kell mondanunk, hogy van egy kis üröm az örömben. Ezt is mondd el nekünk, hogy tegyük tisztába ugye a dolgokat. Ugye te is jól tudod, Zoli, hiszen ti is így horgáztok, hogy a pontyhorgászoknak az egyetlen emléke a halról az a fénykép. Meg kell mondanom, hogy a nagy izgalom miatt egy elég nagy hibát vétettünk, mert a fotózást megelőzően egy másik halnál én még használtam a kamerámat videó funkcióban, amikor manuális fókuszon hagytam a fényképezőgépnek a lencséjét, és ugye Gaben fotózott, ő nem ismeri az én gépemet, és hát az összes képet úgy lőttük el a halról, hogy csak utólag derült ki, hogy az összes kép sajnos homályos lett. Ugye itt figyelembe vettük azt, hogy a fotók készítésénél készült néhány kép, és minél előbb azt szerettük volna, hogy a hal épségben elússzon. Ugye így is tettünk, és ezáltal csak az elengedés után néztük vissza a képeket, úgyhogy hát sajnos a fotók azok nem lettek jók, de azt gondolom, hogy egy ilyen fogásnak az élménye, azt, hogy ezt átélhettük, ami talán egy életben csak egyszer adatik meg egy horgászember életében, azt gondolom, hogy annak ellenére, hogy ez így sikerült, ez egy örök élmény marad számunkra. Dani, egy percig ne aggódj ezen, az élmény az már a tiéd, azt már senki nem veheti el tőled. Én láttam a fotókat, a halnak a súlyát, meg a halnak a szépségét ez nem befolyásolja. Kétségtelen, hogy szebb fotókat is tudtatok már készíteni. Egy kicsit, hogy vicces legyek az amúros visszengedésetek után, nem lepődök még annyira ezen, de nem akarom elpoénkodni ezt a dolgot. Gyönyörű eredményt értetek el, tudom mennyire szeretitek a horgászatot és mennyire élvezitek, és én úgy gondolom, hogy ez sok horgász számára példaértékű lehet a ti hozzáállásotok. Most pedig nézzünk meg egy olyan felvételt, amely élesre sikeredett. Menjünk a mélyre! Itt a halma. Nincs összerakva merengetőbb. Hát pedig ennél nem ártana enni a halmat. Csinálom, papi, csak fáradt. Hát ez nagyon széles. Brutál. Ez 20 fölötti bőven.
piszingőz, ez nagyon nagy. Hát szép. Fú, komoly. Nagyon sokszor elhangzott már a filmben a halvédelem. Ezzel kapcsolatosan szeretnék néhány nagyon fontos dolgot elmondani. Ugye, mint korábban szó esett róla, egy nagyon mélyvízű bányatóban horgászunk, ahol a halak akár 15-17 méteres mélységből is megfoghatók. Ebben az esetben, miután a hal jóval hidegebb közegből jön fel, mint az adott levegőhőmérséklet, nagyon fontos, hogy a matrac, amire feltesszük a halat, a merítőszákkal előre hűtve legyen, minek után akár 20-25 fokos hőmérséklet különbség is kialakulhat a hal teste, illetve a használt eszközök hőmérséklete között. Ez egy nagyon-nagyon fontos szempont. Mi ezt úgy oldjuk meg, és ez nagyon erősen javasolt, hogy folyamatosan a vízbe legyen a matrac, mindig vizes legyen. Ebben az esetben nem tud annyira felhevülni a matrac felülete, hogy bármilyen sérülést okozzon a halnak. Ezen a tavon egyébként a nyári hónapokban a nagy meleg miatt tilos is kivenni a halat a vízből, tehát amint itt láthatjátok, amin állunk, ez egy nagy vas trepni, ami ide be van körülbelül egy 50-60 cm-rel a víz alá hegesztve a stég mellé. Így tehát a körülmények tökéletesen adottak ahhoz, hogy egy jó fényképet készítsünk, amint azt láthattátok is a nagyhalról. Tehát itt a lényeg az, hogy a vízben állva a halat nem kell kivennünk a stégre, kényelmesen itt le tudunk térdelni, és a halat épségben tartva tudjuk fotózni, megörökíteni, és utána innen szépen vissza tudjuk engedni, anélkül, hogy ki kéne tennünk a meleg stégre vagy a meleg matracra. Ahogyan azt nem régen láthattátok az Amur visszaengedésénél, ami ugye egy kicsit tervezetnél előbb sikerült, hogyha ez a stégen történik meg, akkor egészen biztos, hogy nagyon komoly sérülés szed össze, és nagy valószínűséggel nem is éli túl ezt a kalandot. Úgyhogy azt hiszem, hogy ezzel a példával nagyon jól lehet érzékeltetni, hogy mi a különbség a között, hogyha fent a stégen, illetve itt lent a vízben fotózunk. Fontos még a fertőtlenítő használata, amelyet minden esetben használunk a horogszabadítást követően a horogütötte sebre, illetve hogyha kell, akkor olyan egyéb sérülésekre, amelyet észreveszünk esetleg a halnak az oldalán vagy a száján. Másik fontos eszköz még ez a mérlegelő zsák, amelyet szintén folyamatosan itt a vízben tárolunk azért, hogy ne forrósodjon föl. Mindkét oldalon található rajta cipzár. Amint belehelyeztük a halat, ajánlott minden esetben a cipzárt felhúzni, így tarthatjuk a halat biztonságban. Mi általában úgy szoktuk használni ezt az eszközt, mert ez adja szerintem a legnagyobb biztonságot a halnak, hogy ketten fogjuk meg, tehát akár itt a benne lévő pálcákat megfogva, vagy az erre kialakított két fület megfogva közösen tudjuk mérlegelni a halat itt a víz fölött, és így biztosíthatjuk azt, hogy semmilyen sérülést nem fog szenvedni a hal a mérlegelés, illetve a horogszabadítás során. Fiúk, ezzel a mai látogatásunk véget ért. Nagyon szépen köszönjük, hogy vendégül láthatok bennünket, és köszönjük, hogy a kérdéseinkre választattatok. Gratulálok a nagyon szép eredményetekhez, aztán kívánom nektek, hogy legalább még ilyen sikeres horgászatokban legyen részetek. Köszönöm szépen, fiúk! Köszönjük szépen! Gratulálok! Sziasztok, fiúk! Nézőktől pedig búcsúzunk, találkozunk legközelebb a vízparton. Sziasztok!